Na enni ott a finom torta. Most azért vágjuk föl, mert azt mondtad, hogy gyere, szereted. mert azt mondtad, szereted a tortát. Gyere hamar. Hát gyere. Gyere. Gyere, mert már csajok ott vannak. Gyere gyorsan. Gyere, gyere, nézzek már csajokat. A csajok már itt vannak. A tortát lesik. Úristen. Hogy nézik már. Szemük oda néz, hogy kopog. Gyere hamar, Bruno. Gyere ide. Gyere gyorsan. Te is legyél itt. De legyél itt. Persze, gyere, ülj ide a csajokhoz. De gyere, mert azt hiszik a csajok, hogy félsz tőlük. Hát ott ágynál nem lehet enni. Gyere, vágom a tortát. Na gyere hamar. Gyere. Finom, meglátod, milyen finom torta. Na. Igen. Majd mindjárt fölvágom. Várjál, fölvágja a Suzi. Gyere, Bruno. De gyere már, ott nem lehet enni, hát az asztalnál szoktak enni az emberek. Jó. Jó. Gyere, mert már vágja a Suzi. Gyere, Bruno. A finom szép tortát. Van ezen minden. Ajjaj. Aha. Vágja a Suzi mami. Gyere, Bruno, te is kapsz. Gyere. Ó, gyere, ilyen finom tortát. Nézd meg a csajok, hogy esznek. Odani. Hát de most ott nem lehet enni, hát az kajálni csak itt lehet, Bruno. Ó, Bruno, ne hülye. Majd úgy még. Szudika, mindjárt lefényképez, és meglátod, milyen szép vagy. Na, indul még ma? Megy már. Ja, akkor na gyere, akkor itt sétálj egyedül most. Sétálj. Így, hogy láss, így, hogy itt a fenyőfánál, hogy lássuk, hogy te milyen vagy. Így, ezt fogjad így a tekerjedbe. Így. És kiabálja, hogy én vagyok a Encike. Mondd a nevedet, hogy hívnak. De milyen Encike? Milyen Ennikő vagy? Bodennikő. De halljam, hogy Bodennikő. Halljam, Bodennikő. Na, vedd le a fejedről akkor. Nézzük meg, ki van itt. Jaj, itt az Enci baba. Itt az Enci baba. Nézzétek meg. Itt a sityak. Na, nézzék. Oda Szuzikára. Na, levesszük akkor ezt, jó? Úgy, a sityak meg maradjon rajtad, így. Azt hagyjad. Hát az kell szilveszterkor, nem kell? Jó, akkor le lehet nyomni.